Akkor most testvére következik. Jó. Jó. István. Mit csinál? Mit csinálnak? Mégis a Jolika beteg van, Jolika, tényleg a Jolikát! Jolika beteg, nincsen a Jolikát! Mit csinál? Engedjük el, menjenek! Nincsen kérni, mert itt a utálatos! Hát, minek a itt? Azért! Kifelé! Na, hé! Menjen hely! Menjenek innen! Menjenek ki! Meg fogsz döbbent. Mi a? Hé! Maradjanak ki! Na! Na, hé! Figyelj! Megdög lesz. Mi a? Nem szígyelítek magad. Hagyjál! Nem! Ide bejöttök, te büdös kis. Hagyjál! Fejem meg, szállítanos most már! Kirinni Márti, apád itt van, azt mondja, mindjárt. Na, menjenek ki! Na, hé! Gyerekek! Na jó. Na jó. Csinálj meg, jó. Engedd el! Engedd el! Engedd el! Nem mész! Ezt nem. Meg foglak ölni, kis köcsög. Nem szégyeled magad? Nem! Bejössz ide, azok után, amiket csináltatok. Nem oldod meg, hogy itt ordibálsz, beszélj. Fejálló fel, nem megoldak! Azok után bemertek jönni. Be! Amiket megcsináltatok. Te el akartátok rabolni a kislányt. Beszéljetek meg. Te gyökér. Figyelj. Ki a gyökér? Elsoglak te keremben nélkül. Te Léhálj most már! Én szerintem ez elfogadhatatlan, szinte elképzelhetetlen, és megtörténhet ebben a stúdióban, ahol általában megoldás felé haladunk. Ha csak ennek hinnék, akkor azt mondanám, hogy nincs megoldás, de hiszek abban, hogy léteznek olyan emberek, akik tudnak a saját szellemi adottságokat használni. Ma ez van. Köszönöm, hogy velünk tartottak. A viszontlátásra! Félelem